Yu-Gi-Oh! Hungry 7. Ashmazot Mata, Part 1. I probably butchered that, but Gary likes hearing me butcher the Hungarian language, so sue me! I'll see you in court, Gary. But anyway, yeah. This is going Part 1 of the finale of the Hungry 7 universe. Until Gary decides to reboot it again in about 5 years with Hungry 7 Heritage. Let's be real here, Gary. You can't rule it out completely. Even you have to admit, I might do that in the future. But yeah, I'm looking for this. And dang, this stuff looks borderline cinematic. Kind of reminds me of, like, the opening of, like, the trailer for Heritage, like, with the, drone and all that. The Exiled Marcher. I think this is the first production we split into parts, which I'm perfectly fine with. You can do it in parts. Let you focus on it instead of trying to do it all at once, gradually, you know, just because you can do it gradually instead of, like, all at once. That's what I meant to say. It's like butchered the English language. Hard to believe that the Hungry 7 universe is coming to an end, though, considering how much time I've spent in this series and how many cards are collected just because of this series alone. I have a problem. And you're my solution, Gary. No homo. So this is going to be the rebooted universe after the Ancestor rebooted the universe, essentially, at the end of Hungry 7 Season 2. Hungry 7 Heritage Season 2, I should specify. Hungry 7 Original is its own timeline. It's supposed to be Gary as a kid. Or is it that jerk-off rival with the Cosmic Blaze art? You know, at that point, you might as well just do it on the ground, my dudes. Do you even need the holograms? Just extra work. I got nothing. Játszom a Triboszint Doom-et. Diszkáldolok egy lapot a kezemből, és elpusztítom a saját Sanganomat. Ezután aktiválódik Sangan és Peten képessége. Kivonom a temetőmből Petent, hogy egy másikat idézhessek a pakliból. Aztán Sangannal keresek egy Dream Clown. Majd a kézbe lett lapot normál idézem. Ezután használom az új mechanikát. Aktiválom. Man, I just imagine he plays a Search to the Doom combo to get those things off guys like Ash Blossom. És Crest Clown. Fúziós idézem Bikuri Boxot. Bikuri Boxal megütöm Dark Blade-et. Állj! Aktiválom a csapdalapomat. Negate Attack. Megállom a támadást, és véget vet a csatafázisodnak. Rendben, de ne feledd, hogy a Raigeki Battle a countert megkapja, mert a támadást már kijelentettem. Te jössz. Kid, at least get a pencil so you can write this stuff down. Pontosan erre vártam. Feláldozom a mezőmön lévő Dark Blade-et. Just trying to write down with this finger. Megidézem Gotta cut my hand again, get some blood to use as a pencil, and that broke. Így a Raigeki Bottle és minden más csapdalapod a pályán hatástalan a mezőn. Ráadásul a Jinzo egy 100-assal erősebb a fúziós szörnyednél. Máker. Pusztítsd el! Na őt próbáld meg leszedni, csapdalapok nélkül. Yes, I'll try to beat him without his traps, yes. Én jövök. Úgy néz ki, a szerencse nem csak rád mosolyog. Feláldozom Petet. És megidézem Beast of Tarban. No, it's easy, even with Ki akarod Jinzo. káozni őket csak azért, hogy aktív maradjon a Raigeki Battle? Correct. Ennél stílusosabb vagyok.
Varázslat. Dark Energy. He's gonna beat A Jinzo. bestiám kap 300 támadópontot. Jaj, ne. Ügy le Jinzo. Yes, yes, beat over Jinzo with Beast of Talwar. Yes. Romulus! You forgot your pencil. Nem mondtam neked, hogy egyedül ne kúszáljál. I don't want my kid learning how to play the Yugi Mans. That game would never catch on. Cardfight Vanguard all the way. The most unrealistic thing in this universe to date. A chick using a dual disc. It's not even Corey's sister. Oh, now you remember pencils exist. Sand Gang can add mods with 15. Kid, why are you writing that down? It says so on the card text itself. You don't need to write down the card text. A hülye kártyát cégnél. Ugyan, ne állj hozzá ilyen negatívan. Ki tudja, lehet, tényleg van benne lehetőség. Lehetőséges pénz az van benne, de ezek elmebetegek. Egy kártyajátékhoz kivetítő rendszereket készítenek, amik fizikai sérülést okoznak embereknek. Hogy lennek ilyen beteg szadisták, komolyan mondom. We never said that so Kaiba was in his right mind. Of course, I wasn't in this universe, I assume. Yes, he certainly is. Don't tell him, son. Este van más fiam. Ezeket most szépen elveszem, hogy holnap iskolában is jó? Aludj jól. Jó éjszakát. Goes to bed under his pillow. Second deck. Son of a gun! Oh, now we're off to Infinity Industries. R&D for cars and dual projection systems. It's a nice logo. It's a warehouse. No, maybe I can help you. A főnököt keresem. Ó, köszönöm. So there's one hell of an Easter egg. I'm not even gonna try to pronounce that name. I'm calling him Greg. Now I said in the trailer thing that it looked like Agaton. It's not. Different person, just happens to look similar. Az állás interjú. Igen. Köszönöm. Ahogy ezt maga is láthatja, ez a I will admit that I was judging it was Agaton mostly because of the ponytail, which probably not a fair comparison. Just to be like, oh, you have a ponytail, you must be Agaton. Hogy színesebbé, izgalmasabbá, változatosabbá tehessük. Minden eszközünk megvan arra, hogy fejlesszük a kivetítő rendszereket, és hogy új kártyákat állítsunk elő. Értem, nos, én nem vagyok jártas ebben a játékban, de... Oh, you're not well versed in the game, that's 90% of the world. Alkalmas lettek a munkára. And Olvastam, then hogy again, a like born in bérezés politics in this rest of the kiemelkedő, world. és a I'm not gonna go into munkabeosztás elég politics. rugalmas. For De once. tulajdonképpen miről is lenne szó? Mi lenne az én feladatom? Strip Lassan for 6 me. éve nem What? vezettünk be semmilyen érdemlegesebb változást a játékba, és a párbajozók már kezdenek panaszkodni. Nekem nincs időm arra, hogy új kártyákat vagy metódusokat találjak ki, úgyhogy pontosan erre a pozícióra... Coming up with new summoning methods. You know, I really want to be a fly on the wall whenever Konami comes up with their crazy ass summoning methods. Because say what you will about their summoning methods, I have no idea how they come up with half this crap. Jelentéktelen és gyerekes, de a fiam eléggé bele van bolondulva. Whose idea was it that these monsters come from a black hole in a parallel universe where the stars are on the opposite side of the thing? Ezzel tölti, hogy olvasgatja, jegyzetel, és hát lehet, hogy semmiség, de hát ha látani magán ezekben valamit. Sanging can add monsters with 1500 or higher attack. No shit! Here's a picture of you with a dick in the mouth. What? Ó. Ha valamikor ráérnem, majd hozza be a fiát egy megbeszélésre. Ebből még nagy dolgok születhetnek.
Rain's meteor rain. And a silver effort and a giant orc. Hey, is that the card? Is that like a cardboard dual disc? Is that where her freaking Dookie got the design off of? Na és amúgy, hogy And now you're walking alongside a guy with anime hair. Még nem értek túl sok mindenhez. I know, because it's two colors. Hát jobb, ha minél előbb hozzászoksz, mert ez még csak a kezdet. Ez a kártyajáték már elég régóta fontos szerepet tölt be a világon. You have no Ezt a idea. főnöktől már biztosan tudod. Igen, azóta is furcsálom. De hát ez van. De ami kicsit inkább aggaszt, az a film. Oh, so you're ripping off your own son. You're fired, but get me your child. You know child labor is illegal, right? Damn it! Bele van bolondul web a kártyajátékba. Saját kártyákat, meg jegyzeteket készít. Aztán ez így szóba került az állásinterjún a főnök előtt. Ugye nem? A főnök teljesen le volt nyűgözve tőle. És mi hamarabb találkozni akar a fiammal. Bár kicsit Yeah, it does sound kind of fishy. Na ide figyelj, öregem. Ha jót akarsz a fiadnak, olyan távol tartod attól az embertől, amennyire csak lehet. A játékot eleinte a rituál metódussal és a magas szintű szörnyekkel dobták piacra. Kb. 5-6 évvel ezelőtt volt, hogy a Kalmár Jüli bejött a fúziós ötletével. Ugyanígy kezdődött az egész. A főnök repdesett az ötletért. 4-5 évig dolgozott a cégnél. A részlegen, ahol vagy, találkoztál Gyurival? Nem. Pontosan. Már nem is fogsz. Szerinted miért volt üresedés ott? I see. He takes the people who have the ideas, A főnöknek uses nem them te for as long kellett, as they hanem can, a fiad and és az fires them essentially. Ha az állásinterjúdon nem került volna elő, akkor fel sem vett volna, hanem csak elküldött volna a tipikus majd értesítő szöveggel. Ez rémisztő. Sosem nem tette, hogy az előttem itt dolgozó ember el. Azon a részlegen lehet, hogy szarrá keresed magad, de nem mindegy milyen áron. A fiad ötlete miatt neki dőlni fog alé, aztán amikor majd te is elpatkoltál, már téged sem kell, hogy fizessen. Ő tiszta kézzel meggazdagszik, miközben kihasználja a rászedhetőket. De akkor még miért dolgozol még mindig neki? Nem igazán az én hatásköröm. Én a kártyák fizikai részlegén vagyok, oda ritkán teszi be a That's lábát. good cover Miatt story. már össze is vesztem vele egy párszor. Nyilván én sem nézem jó szemmel, amit csinál, de hát a felettesem nincs mit tenni. Fair enough. Az egyetlen dolog, amit tehetek, hogy figyelmeztetlek téged. This is a long Legalább egyel pathway. kevesebb áldozata lesz ennek a rohadéknak. Na, én itt lefordulok. Légy észnél, Connor. Jó pihenést. Viszont kívánom. Hungry Burger, yes! I still can't believe that guy got support. Excuse me, sir, this dude is a piece of shit. Örülök, hogy ide találtál. Conor, jövő év hétfőn szeretném, ha behoznád a fiadat, hogy beszélhessek vele. Semmiképp se bánnám meg. Nos, az a helyzet ennek, hogy nem szívesen szeretném, hogy a film itt dolgozzon. Get this chaos dude, just get out of here. We never catch on. Még sose láttál. Az élet nem csak a pénzről szól. Tudod, amúgy is. És miért nem említette nekem sose Kalmár György esetét? Need to know basis. Nem láttam jelentőségét elmondani. Ez egy teljesen más történet, nem összehasonlítható a fiával. Fiam, még csak 9 éves. Ehhez a feladatot még fel kell nőnie. Tényleg? Még csak általános iskolás. Hát, igen. Szabó Károly az igazgatója biztosan nem nézni jó szemmel, hogyha kimaradna a tanórákról. Szabó Károly. De a kölcsönségben nem is így hívják az igazgatót. Ja, bocsánat, rosszul emlékeztem. Oh, fuck. This is gonna go terribly. De elég jó, nem ment az iskolához. És ő hozott haza. I can't believe I allowed this to happen. Did you even go to pick him up? Te Réki! Conor, vissza tudnál jönni egy kicsit? Nem! Jól sejtem, hogy az előbb beszélgetésünknél a téves igazgatónév csak egy sunyi kis trükk volt. Csak
így akarta velem kiszedni, hogy hova jár a fiam. És maga meg elment érte, engedély nélkül. Csiga, miért Conor? Fián egy karcolás sem kellett. That's not the point! Kicsit elbeszélgettem vele közben. Nem bízott magában, csak hagyja őt békén. I don't have a kid, but if if my boss went to go and talk to my kid, after some harsh words with him too. Azt vettem észre, hogy inkább rád dühös. Ami Is that item in the background supposed to be like a polymerization animation fusion thingy? Különben nagyon pórul fogsz járni. Nézd, Conor, mint mondtam, nem érek rá, oké? Majd kerítünk erre is időt, hogy megmutassuk. De most kérlek, fáradj ki innen. Fenyegetést meg nem tolerálom. Remélem tisztában vagy vele, hogy a pozícióddal játszol. Yo, what the fuck? You know, if he was a duelist, this totally would have ended in a duel, and we all know that. Given the universe, I'm kind of surprised it didn't. Only kind of, though. Végre törő leszek. Felmentem a cégbe, aztán feltűrő lájába. Egy idő volt fenn az ürge. Leütöttem, aztán pretty sure that's illegal. Te megőrültél? Figyelj rám! Mommy, Daddy, please stop fighting. Ez az egyetlen egy esélyünk. Romulus mindennél fontosabb számomra. Nem hagyhatom, hogy ennek a rohadéknak a markába kerüljön. Észak-Koreában meg nem kell ítélni. Why would you go to North Korea? Who willingly goes to North? Why, it would be the last place he'd want to look. Száműznéd a gyerekünket csak azért, hogy a főnököd ne találjon rá, jelesd a rendőrségen, menj a bíróságra, vagy csinálj tulajdonképpen No, he'll make great friends with Nincs más lehetőség. Kim Jong-un. Akkor majd ő is megérte, hogy mindezt az ő érdekébe tettem. Elég Jákob az embereivel. Engem lecsuknak. Hiába már 2 éve eldaltunk. You divorced your wife? Szeretlek. Vigyázz magadra. Nem hagyom, hogy a gyerekünket száműzd az otthonába. I'm sorry, but the movie is called The Exiled Martyr. I don't have a choice. Romulus, most menne elmagyarázni. És valószínűleg meg se értenéd. De kell, hogy gyere vele. Elviszlek erről a megromlott világból. Years later. Well, it wasn't a terrible effect. Like at that point, though, you probably could just taken from the internet some actual footage of a plane landing and have been like, yeah, that's fine. We wouldn't have known. Whatever, you want to do everything yourself. Well, the dual company's still in business. I like how they're using saliva on the cover, though. Well, they're probably still Egyptian gods, but they're not as powerful as, you know, Archehyper legendaries. Mind you, in this recreated universe, the Archehyper legendaries don't exist. Well, that's one apartment complex down. 2 million to go.
Stop following Ki me. maga? És miért követ? Bocsáss meg, csak láttam, hogy a lakás körül mozogtál. Azt hittem, hogy te vagy a volt tulajdonosának a... Na mindegy, tévedtem. Várjon! Son of who? Talán ismerős vagyok valahonnan? Régen volt már, nagyon. Tévedtem, sajnálom. Szóval igen, honnan ismer? Mondjon el mindent! Beszarás. Tényleg te vagy az? Tényleg Connor fia vagy? Igen, soha nem fogom megbocsátani neki, hogy értelmetlen okok miatt Oh no, száműzött there was no minden. reason. 20 év egy olyan országban. 20 évnyi szenvedés. Hogy képzelte? Ennyi év kellett, hogy hazajussak. Ideje, hogy számon kérjem. Hol van az apám? Your father's dead. Or in jail. Or both. A fejünk fölött, vagy akár a Dead. talpunk alatt. Sajnos ezt már csak a jóisten tudja megmondani. Mielőtt elvitt téged, a kártyás cégtől jelentős mennyiségű pénzt lopott el. Teréki azonnal ráküldte a behajtó embereit. Valószínűleg kivégezték. Sajnos van elég hatalma ahhoz, hogy eltusoljon egy gyilkosságot. Honnan tud ennyi mindent? Én is a cégnél dolgozom. Apád és én jó barátok voltunk. Here's the card maker. Teréki az egyetlen felettesem. Rengeteg szart elkövetett már az évek során. Utolsónk az ember. Ha valakin bosszút akarsz állni, az ő legyen és ne az apád. Ő csak Teréki elől próbált elrejteni téged. De minek? Mellette sokkal jobb sorom lett volna. Ebben tévedsz. Ha úgy tetszik, az apád feláldozta magát, érted? Végzetes hibát követett el azzal, hogy megmutatta az ötletedet Terékinek. Az én ötletemet? What do you mean? Olyan tudás birtokosa vagy, amely nem adatik meg akárkinek a világon. Légy kreatív, találd fel magad. Ha szükséged van egy kis segítségre, tudod, hol találsz. I'll see you soon, my love. What? Nothing. I need my glasses on because I can't see shit. És kezdetét veszi a 2022-es nagy országos párbaj bajnokság! Az ország minden pontjáról összegyűjtöttük a legjobb I was just pointing the script there Minden that Gary apró remembered. faluban Oh és right, I'm writing a vidéken Yu-Gi-Oh folyamatosan script. zajlottak a versenyek, amelyek alapján kiderült, hogy kik vehetnek részt ezen a nagyszerű bajnokságon. Lovely stadium. Számos drónunk és kameránk gondoskodik róla, hogy az otthoni kényelemből tökéletesen követhető legyen a bajnokság minden mozzanata. Induljon hát az első párbaj! 17-es és 41-es játékos! Fáradjatok ki a párbajtérre! Oh. Jó van. Ha végignézzük That's gotta a hurt bajnokságot, like hell. elég Who the információt frig szereztetek sits a like that játék aktuális willingly? helyzetéről. Ha felmérem, hogy milyen erőviszonyok dominálnak, akkor egy kis kreativitással talán felül tudok kerekedni rajta, és lesz esélyem kihívni Terékit. Gary, do I really need to sit like this? It hurts like hell. No, no, I swear it's mandatory. Barnabás, ne feledd, hogy a pakli, amit a bajnok... Only a small fortune? komoly Eddie. pénzeket tartalmaz és mozgat. Gee, I wonder who the bad guy of this could be. Couldn't possibly be the leader of the organization guy. Ezt garantálom. That would be unrealistic. Ebben nem lennék It's playing punks? Oh boy. Nincs szükségem a kártelésre. Tudom, hogy megint fogadást kötött, hogy ki lesz az idei bajnok. Mégis mennyit? Ahhoz semmi között. could be someone unrelated. Hogyha ezt a bajnokságot te It's nyered Gradion. meg, a paklidára garantálom... I don't mean Gary's counterpart Gradion, I mean Blackwing Gradion. Természetesen akkor már meg is tarthatod. Hogy mi? Azt nem mondja, hogy ez az egész csak kölcsön volt. Nyerj vele és a tiéd lesz. Hetekig edzek vele. Megszeretem. Hozzászokok. És végül kiderül, hogy nem is tarthatom meg. Mondom, nyerj vele és akkor a tiéd lesz. Na, és most menj már, ne hisztizzél.
boy. Spawn boy. Én kezdek. Mivel üres a mezőn, speciálisan megidézhetem áskentetések. És mivel csak őt irányítom, Lion mellé átszétsítsük. A két szörnyemet összefordítom. Exceed idézem. Utópia. This reminds me of the day of the original 107 with Child David. Such simpler times. Szíz. Fekete színű kártya. Két azonos szintű szörny kell a lehívásához. És ahogy látom, a szintjei fordítva vannak elhelyezve. A hozzá felhasznált anyagot pedig bekerültek alá. És ki találta ki ezt? Két anyagának egyszerre aktiválódik a képessége. Mivel X-idéztem velük, kétbeváltam a Tornado Bringer. I guess in North Korea he didn't have to get to see a lot of Yu-Gi-Oh! Then again, given North Korea's standards, you might as well be in the middle of nowhere. Ráidézte. Szóval ezeket a szörnyeket még halmozni is lehet egy zónán belül. Most pedig jöjjön a két bevett lap. A Rank Up Magic! Kiválthatok egy Oh boy. 9-es vagy kisebb rankú szörnyet a térfelmen, amelyet felhasználva megidézhetek egy 10-es vagy magasabb rankú utópia szörnyet. Jelenj meg! Number 99 Utópia Dragonát! Rank. I like Szóval this. az X szörnyeknek rankjaik vannak szinthelye. De már Makes is it look megidézett much more like it's an 12-esek. actual live stream, this thing. Mégis hogy lehet szabályozni? I mean, this was a pain to edit, Gary, but És még it nem was végeztem. worth it. Használom Dragonát képességét. Levonok alól a két anyagot, hogy az extra paklimból megidézhessek egy számozott szörnyet 1 és 100 között. Jelenj meg! Ultimate Leo Utopia Raid. Micsoda képességek! Csongor térfele már is tele I'm van calling him szörnyekkel, Chris. És magas rankú Exis szörnyekkel! Barnabásnak nem lesz könnyű dolga átmenni ezen a mezőn! A 10-es vagy magasabb rankú Utopia szörnyem képessége által idéztem meg egy X szörnyet, akkor a Really? alácsatolhatom. Majd használom Tornado Bringer képességét, felszerelhetem az Ultimate Leo-ra, hogy kapjon plusz 1300 támadópontot. Majd Ultimate Leo az egyetlen anyagáért cserébe magára csatolhat a pakliból egy Pegasus Twin Saber, így a támadópontja 4000. He's making a very powerful board. 4800-as támadóerő ilyen egyszerűen. Szörnyek, mint felszerelés. Mi történt ez? I know, right? Átadom a kört. Húzok. A húzási fázisodban aktiválom Dragonát képességét. Levonok alól a még két anyagot, hogy megidézhessem az extra paklimból Utopic Dragon. Majd a Rank Up Magic-et a temetőből Another one. Egy 10-es rankú szörny, az semmiből megint. Ebben a játékban nincsenek már határok és következmények. Kind of. Benésenek 10-et, és húzok 2-t. Lehet? Mehet. Lerakom a Crash Beat-et, pántolom, normál. Effekt. Fizetek 600-at, és keresek egy páncszönet. Pegasus Twin Saberrel, ez benegálna. Megállás. Rengeteg interakció Yep. lehetőség van az ellenfélnél a saját körödben. Már csak voltam dominálni. One could even say there's so many ways that you can just say, nope. Effekt. Fizetek 600-at, kikeresek egy páncszörnyet. Chain. Ultimate Leo-val megállom a képességét, és megfeleltem a támadópontját. Chain Dragon. Mivel megcéloztad a szörnyemet, húzok egyet. Crash Beat effekténél pedig elpusztítom az Utopic Dragont. Whoops. Kirakom a Wild Shooting. Csatafázis. Bagonnal rátámadok Ultimate Leo-ra. Micsoda? What are you doing? Ó, szóval el akartad volna pusztítani effektből. Azt nem hagyom. Dragonál képességével elnullázom a szörnyet támadópontját, és így sérülsz 4800. Zealmin Hunal folytatom a támadást, Wild Picking pedig szedi a szörnyet. Mivel Zealmin Hunal, ezért összehangolom Duke-ul. Synchro 11, Amazing Power. Szinkro, fehér kártyalap. A szintek összeadásával keletkezik, de mi az, hogy túlnelsz? You know, you came up with these ideas when you were 9. I know that the human brain forgets a lot of things, but then again, you didn't have your notebook anymore, so you didn't get to remember things that you wrote down. Barnabás nagyon érti a dolgát! Egyetlen kör alatt megszabadította a Csongort az összes lapjától! Igaz, mindez 6000 életpontjába került! Bolond. Csongónak sokkal magasabb támadó pontú szörnyei vannak. Az a 2000 életpont nem ér semmit.
Onomatopóját normál idézem, majd a képességével speciálisan mellé idézem a Gaterakódot. X-íz idézem, utópia, Oh boy. Ajjaj, most aztán gondban vagy I'll bajban say. vagy. Túl kevés az életpontod. Mihez fogsz kezdeni? Aktiválom utópia double képességét. Jó, vajon mihez fogok kezdeni? Könyörgök ön. Ti tényleg ennyire amatőrnek néztek engem? Csapdalak. Dangerous double. Nice. Szörnyek képességét. Na, ez már egy ismerősebb stratégia. Ezzel nem úsztad meg. Utópia double-re. Ráidézem, utópia light. Yeah, but you don't get. Ooh, that's still a problem. Rátámadok Amazing Dragonra, és két materiálit cserébe. A Lightning támadópontja megduplázódik. Ennyi volt. 600 életpontod maradt. És a legtöbb lapodnak pontosan ennyi kosztot kell fizetned, hogy tudjad őket használni. Szetelek egy lapot. Lássuk, mit tudsz ezzel ellen kezdeni. 3 lappal? Ugyan ne nevettes. Egyel is megoldanálak. No csak hajdú úr. Már az első meccs sem úgy fest, hogy a jelöltje győzi fog. Mihez kezd, ha elbukik ennyi pénzt? Nincs szükségem a mellébeszéléseire. Épp eleget edzett, hogy minden szorult helyzetből ki tudjon mászni. Ha nem venné észre, amíg az előző mondatát befejezte, már is átvette a vezetést. Numbers protection. Regulus effect. Leengedhetsz, becsatolja maga alá a bullényt. Therians. Lecsatolja magával a felszerelést, és tisztrolja a szörnyed. Nice. Rising Card miatt Amazing Dragon még egyszer támad. Micsoda? És ezzel jó. GG. Francba. Ahelyett, hogy itt ücsörgök, fel kéne kutatnom terékét. A bajnokság helyszínére kizárt, hogy beengedjenek. Sőt, még a bajnokság javában tartaná, jobb lenne nem feltűnősködni. Akkor kell lecsapnom rá, amikor a legkevésbé számít rá. Ha azzal a rohadékkal találkozott, akkor biztosan vadászni kezd majd rám. Látnom kell, hogy mire képes ennyi év kihagyás után. Ha találkoztok vele, mérjétek fel az erejét és vezessétek hozzám. Ha bárki rejtegetni próbálja előlem, az búcsút mondhat a karrierjének. Ez nekem már sok. Still taking notes to this day. Meanwhile, the tournament continues. Szinte követhetetlenül gyorsan Oh, dang. Alex már is feltöltötte a pályát színes cyber szörnyekkel. De vajon melyik metódusra fogja felhasználni őket? Feláldozom az összes lehetséges szörnyet. Oh, so Link summoning is here now. Oh boy. Jelenj meg! Diárival attól Ignister! Micsoda? Egy új Ignister szörny! Ráadásul az első First ever Link 6 in the game. valaha láttam! Though not the only anymore. Lehetetlen. Apám elvitte a jegyzeteim a céghez, és Teréki ellopta Now it's all a come to kompletem. him. Akkor ezért keresett fel olyan hirtelen. Ezért változott meg minden So attól that's who he was naptól writing kezdve. down. Bár én abszolút nem neveztem el, de ezt a Link idézést a saját kezemmel készítettem 9 évesen. Mi lenne, ha itt lenne egy plusz zóna az eddigi 5 fölött, ami lehetővé teszi, hogy a mutatós szörnyeket megidézhessük. Bármilyen szörnyet felhasználhatsz hozzájuk a térfeleden a mutatójuk számától függően. Talán You got this from a Sangan? amik összefüggenek a szörnyekkel, amikre rámutatnak. Sőt, mi lenne, ha azonos elemű szörnyekkel lennének hozzá, mint maga a mutatós szörny? Fantasztikus ez a játék, rengeteg lehetőséggel. Ezek voltak a jegyzeteim akkor. I agree with countless possibilities. Let's go with the up to opinion on fantastic game. Micsoda elképesztő idézések és fordítások a döntőben! Gary megidézett... Oh, hey Gary! It's nice to see you again!
amit egészen idáig egyszer sem Yeah, láttam Star Eater. nála. Így van. Sajnálom, Cory. De ezt a szinkról szörnyet még előtted is titokban kellett tartanom, mert éreztem, hogy eljön majd a pillanat, amikor hatalmas tétekért kell majd megküzdenünk egymással. Nem kockáztathattam meg, hogy minden lépésemmel számoljatok. So Gary was able to take the win from Corey with that, you know, in the previous tournament. Mi a helyzet, tesó? Izgulsz mi? I always smile at seeing this dynamic duo. Nem utóbbi bajnokságot te nyerted meg. Viszont addig nem nyugszom, amíg nem szerzek én is egy trófeát. Azért Want to know the previous tournament? Nice, Gary, you became a champ. You're up there with Bensei now. Ellenfél lesz. De egyébként a mai napig nem értem, hogy miért nem használod ki a pudat ahhoz, hogy te is a cégnél dolgozz. Because I'm a duelist at heart. Igazából nem akarom, hogy mindenki kivételezzen velem az Fair enough. Hát, az viszont biztos, hogy tiszteletre méltó helyed lesz, hogyha ezt Probably. a bajnokságot megnyered. Úgyhogy én neked drukkolok. If only being a duelist was an actual job, am I right? Akkor is meg fogom nyerni. We continue. Dang, just as we get Corey and Gary into this, the thing ends. Ah, dang, that's a shame. I wonder how many parts it's gonna be. 2, 3 even? Only time will tell that tale. This is a fun one to check out. I thought there'd be... See, even though it said the frickin' to be continued, I have expected credits anyway. Just the kind of guy I am, I guess. Interesting. This is less Gary and Corey focused, though. More focused on this new character, Romulus. And so he's to blame for all these summoning methods. He's to blame. We blame him for the frickin' Xyz and the synchros and the pendulums and all that jazz. Now I finally know who to blame. The acting in this was pretty fine, overall. I'm not gonna blame anyone. These are fan people, not like professionals or anything like that. Like, I make jokes a lot at the kid writing all this stuff down, but he's just a kid. I'm not gonna be mad at him or anything, you know? The kid actors are fine. It's the adult actors are the problem with no. Everyone does a good job. It's a good thing to check out. I imagine this part was more of the setup, and we're gonna get more to the main action as it goes on. Like, okay, we've gotten our exposition out of the way. Into the main action, because at some point it just feels like, oh yeah, this is a Yu-Gi-Oh thing. I don't know. I did genuinely enjoy checking it out. It's sorry my opinions are all over the place of just processing everything, you know? Yeah, Romulus had a sad childhood, and his father, probably not going to win Father of the Year, but he was just trying to make sure he landed a job so he could support his kid, and then he supported him a little too well, unfortunately, and then had to send him to North Korea. Ugh. Glad my father never did that to me. Then again, I don't live in a Yu-Gi-Oh universe. This is the problem with the Yu-Gi-Oh universe thing. Now my brain's like, what would Kim Jong-un play? What deck would he run? It's like, why am I thinking that? My brain is weird. But yeah, freaking. Now he's gonna get back to take revenge on his father, who's probably not dead. This is anime. Everyone's parents are dead until they aren't for a plot twist. The bad guy is most likely going to be the frickin' head of the corp of the entirety of the thing. How do I imagine it's going to go down for part 2? Gary's going to run into this guy. Well, then again, Romulus isn't in the tournament. He's just watching the tournament, so he's not going to run into him in the tournament. Maybe Gary will run into him just randomly and then try to help him find his father or get revenge or whatever. I have no idea where this is going to go, to be perfectly honest. Because it's like, okay, there's a tournament setting going on, but it's unrelated to the main plot. So it's like, that's not how you do tournaments. In anime, everyone's related to it's supposed to be in the tournament, and then everything else goes on. I've only ever, like, whenever there's a tournament going on, the entire arc is the tournament, not like the tournament is a background factor. You want to know where I've seen the tournament be a background factor? Occasionally Pokemon, Ruby, and now this. And I'm not saying these are the only animes to ever do it, or well, is it right to call Hungry 7 an anime?
Okay, fine. The freaking. I'm not saying there's the only pieces of media to do that, but you know, 9 times out of 10. My Hero Academia had an amazing tournament arc, but it was a terrible tournament arc, if you know what I mean. You weren't watching it for the freaking fights. But, I don't know, then again, I didn't watch My Hero Academia, so I'm just going off of word of mouth. Anyway, point is, I did like this special, and good to know Romulus and all of his backstory and all that stuff, and so he's to blame for all the cards that we have. So whenever the game is broken, blame Romulus. Always remember that, kiddies. And don't blame Akami. Never blame her. Alright, well, I'm looking forward to part 2. Whenever that comes out. I'm not gonna rush Gary or anything like that. The guy has a very important life and all that jazz. He's got a lot on his plate right now, and I hope it only gets easier for him when summer comes on. The guy, his life isn't easy. No one's life is easy, but, you know, I wish you the best, Gary. I do genuinely care about you, and I'm proud of you and where you are as a person. I hope I can be half the man that you are. Alright, we'll end it there before it starts getting homo. Talk to you later. Bye.